Lányok, fiúk, kezdjük, jó? Ha valaki nem ismer, engem Pelikán Józsefnek hívnak, és úgy beszéltük meg Dobos tanár úrral, hogy ebbe a fél évbe felváltva fogjuk tartani ezt a szakkört, és ugye a mait én tartom. Küldtem Dobos tanár úrral a múlt héten egy feladatot, mondván, hogy aki azt megcsinálja, az, és van kedve, az írja le és adja be. Már egy párat kaptam, van még, aki készített, mert azt megkérem, hogy adja ide. És egyébként további használatra azt kérem, hogy mindig a papírra írjátok föl a neveteket, az iskolátokat, az osztályotokat és az e-mail címet, jó? Na most, mint látjátok, itt készül ilyen videó meg hangfelvétel erről a dologról. Ez reményeink szerint föl lesz téve az internetre, és arra szolgál elsősorban, hogy aki nem tud ide személyesen járni, de érdekli a dolog, az megnézhesse, de hát persze ti is megnézhetitek, hogyha valamire nem emlékeztek, vagy egyszerűen csak kíváncsiak vagytok, hogy hogy is volt. Azt mindenkit biztatok, hogyha bármi kérdése támad, akkor bátran jelentkezzen és kérdezze meg. Most megmondom, úgy képzeltük el a munkamegosztást, hogy a Dobos tanár úr által tartott szakkörök azok olyan hagyományos feladat megoldó szakkörök lesznek. Én viszont próbálok ilyen nehezebb témákra koncentrálni és elmondani, hogy hogyan old meg az ember nehezebb feladatokat. Nem lesz mind nehéz, de hát azért lesznek köztük nehezek. Illetőleg egy-egy témát körüljárunk, tehát itten a hallgatóság elsősorban tényleg hallgatóság lesz, és nem töltjük az időt azzal, hogy azt mondom, hogy most akkor fél órát gondolkozunk a feladatokon. Házi feladatok azok majd lesznek, de inkább igyekszem bemutatni, hogy mik lennének a jó módszerek, meg hogyan kell megközelíteni ilyen feladatokat. Ennek sok egyéb között az az oka, hogy az elmúlt néhány évben már a Nemzetközi Diákolimpián a magyar csapat gyakran nehezen birkózott meg a nehéz feladatokkal. Hozzáteszem, hogy nem volt egyedül, szóval több olyan év volt, amikor túl nehézre sikerültek az olimpiai nehéz feladatok, és csak nagyon kevesen oldották meg. De hát szeretném, hogy hamarosan legalább a magyar csapat tagjai azok között legyenek, akik megoldják a nehéz feladatokat. De nem csak ilyen versenyorientált dologról van szó, hanem hát igyekszünk érdekes matematikát csinálni. Na, ennyit talán elég volt bevezetésnek. Ha valaki ebbe a pillanatban akar kérdezni, azt bátran megteheti. Ha meg nem, akkor már is a húrokba csapunk és számtant csinálunk. A mai napnak a témája elsősorban számelméleti feladatok lesznek. Különös tekintettel ilyen számelméleti egyenletekre, úgynevezett diofantoszi egyenletekre, amikor arról van szó, hogy egyenleteknek egész számokba keressük a megoldását, de nem csak ilyen diofantoszi egyenletek lesznek. Mindjárt kezdjük is a következő feladattal. Tegyük föl, hogy van nekünk 4 darab páratlan számunk, nagyságrendben A, B, C, D, és mind pozitívak, és mindegyik határozottan nagyobb, mint az előző, és mint mondottam, ezek páratlan számok. Páratlan egész számok. Következőket tudjuk róluk. Tudjuk, hogy A-szor D egyenlő B-szer C. Tudjuk, hogy A-nak és D-nek az összege az valami 2 hatvány, mondjuk 2 a k-adikon, és hasonlót tudunk B és C összegéről, hogy az meg mondjuk 2 az m-ediken, ahol is K és M ezek egész számok. Mindezeket a dolgokat tudjuk, és a következmény, amit be kellene bizonyítani, az az, hogy A egyenlő 1. Találkozott már valaki ezzel a feladattal? Ez a jó, hogyha ezzel senki nem találkozott, mert akkor mindenki azonos eséllyel lát neki. No, hát itt van a feladat.
mit tesz az ember, ha egy ilyen feladatot lát? Hát először próbálja megérteni, hogy mégis miről van itten szó. Ugye azt mondja, hogy ezek a K meg az M egész számok nem mond semmit arról, hogy lehetne például esetleg negatív egészek, de hát próbáljuk megnézni, hogy van-e valami információnk erről a K-ról meg az M-ről, azon kívül, hogy egész számok. Tudunk-e valami, hogy legalább mennyi a K meg az M? Ezt mondom, ez még nem a megoldáshoz visz közelebb, csak egy kicsit körülnézünk, hogy hol vagyunk. A K-ról tud valaki valami alsó becslést? Úgy van. És az M? Az is legalább 3. Tehát az első észrevételünk az, hogy a K és az M, az nem csak, hogy pozitív egész számok, hanem mindegyik legalább 3. Gondoljuk meg miért. Ezek az A, B, C, D páratlan számok, tehát az A legalább 1, a B legalább 3, a C legalább 5, a D legalább 7. Úgyhogy az A plusz D az legalább 8, és emiatt a K-nak legalább 3-nak kell lenni, hogy ez az egyenlőség fönnállhasson, és hasonlóan a B plusz C is legalább 8, mert legalább 3 meg 5. Tehát az M is legalább 3. Na hát akkor most már valamit látunk a K-ról és az M-ről. Van valami más, ami szemet szúr a K-ról és az M-ről? Az még mindig csak olyan előkészület, de olvassuk, vagy nézzük, hogy mi a példa. Lát-e valaki valami további összefüggést a K-ra és az M-re, azon fölül, hogy mindegyik legalább 3? Sőt, nagyobb. Na, ez egy hasznos észrevétel, hogy mondjam, megint csak azért, hogy lássuk, hogy hol járunk, és azt honnan tudjuk, hogy a K nagyobb, mint az M. Ugye itt van nekem ez az A és D számpár, meg a B és C, aminek ugyanannyi a mértani közepe. Ez van ideírva. Akkor úgy tapasztalatból tudjuk, hogy akkor mindegyik párnak a számtani közepe az legalább annyi, mint a mértani közepe. Azt is tudjuk, hogy egyenlőség csak akkor van, ha egyenlők a két szám, de ennél valójában többet tudunk, még ha lehet, hogy soha nem is fogalmaztuk meg, hogy annál nagyobb, rögzített mértani közép esetén, annál nagyobb a számtani közép, minél messzebb vannak egymástól ezek a számok. Na most ez úgy, hogy mondjam, tapasztalati tény, vagy az ember biztos be tudná bizonyítani. Most egy pillanatra hadd álljak meg, és úgy véve a dolgot, hogy ugye itt bárki a tarsolyába hordja a Marshall-botot, tehát bárki lehet, hogy majd megy a Nemzetközi Diákolimpiára. A Nemzetközi Diákolimpián a csapat tagjainak, akik a legutóbb vagy korábban tagok voltak, azoknak hangsúlyoztam, hogy ott mindent le kell írni, mert erre kínosan ügyelnek, tehát ennek is le kell írni egy bizonyítását. Tehát nem elég azt mondani, hogy tudjuk, vagy hogy világos, vagy intuitíve. De gyorsan csináljuk egy bizonyítást, mintha ott ülnénk az olimpián, hogy mit írunk le. Tehát van két szám, aminek X és Y, aminek rögzített a mértani közepe, vagy ami azzal ekvivalens a mértani közepének a négyzete, vagyis az XY, és nézzük a számtani közepüket. XY per 2, X plusz Y per 2. Most ennek a négyzete az X mínusz Y per 2 a négyzeten, plusz XY. Ugye ez könnyű számolás mutatja. Tehát ebből először is látszik, hogy a számtani közép, pontosabban annak a négyzete, az nagyobb egyenlő, mint a mértani közép négyzete, hiszen ez itt nyilván egy nem negatív szám. Látszik az is, hogy egyenlőség akkor és csak akkor áll, ha x egyenlő y, mert ez csak akkor lesz nulla, de az is látszik, hogy rögzített xy mellett minél nagyobb az x és az y közötti távolság, a hézag, a különbség, annál nagyobb a számtani közép. És mivel itt nyilvánvaló, hogy a D és az A közti különbség az határozottan nagyobb, mint a C mínusz B közti különbség, tehát ez mutatja, hogy a A plusz D-nek
amik közt nagyobb a különbség, a számtani közepe, vagy itt a kétszerese van a számtani középnek, hogy az határozottan nagyobb, mint a B plusz T-nek a számtani közepének a kétszerese. Tehát kijött, hogy K határozottan nagyobb minden. Na, ennyit, ugye egy kicsit körülnéztünk, hogy a K-ról és az M-ről tudunk-e valamit. Na most, még mindig, mielőtt a megoldás érdemi részéhez fognánk, ha az ember megnézi ezt az állítást, akkor van egy kérdés, amit itt senki nem kérdezett, de ami nagyon természetesen fölvetődik. Vajon hogy szól az a kérdés? Ti mit kérdeznétek, hogyha látjátok ezt a feladatot? Úgy van. Én is ezt kérdezném. Tehát ugye itt azt mondják, hogy ha ez meg ez teljesül, akkor csak az lehet, hogy A egyenlő 1. Hát de hát ha az se lehet, hanem ez egyszerűen soha nem tud teljesülni. Tehát érdemes lenne megnézni, hogy hát és A egyenlő 1, ami állítólag muszáj, hogy úgy legyen. Azkor viszont van megoldás, ahogy te kérdezted. És mi a válasz? Na hát ez egy konkrét megoldás, de hát ha valakinek nem szúr ez rögtön szemet, lássuk, hogy mi a helyzet. Ha A egyenlő 1, akkor ugye a feltétel azt mondja, hogy D egyenlő 2 a K-adikon mínusz 1, ahol mi már tudjuk, hogy a K legalább 3, sőt tulajdonképpen azt is tudjuk, hogy legalább 4, mert az M legalább 3 és a K nagyobb. Tehát akkor vegyük azt az esetet, hogy ha K egyenlő 4, akkor tehát A egyenlő 1, D egyenlő 15, a szorzatuk 15, és a BC-t találhatunk, pont a 3-5 az olyan, hogy páratlanok, ez a nagyságrend teljes.